emlékszem arra, hogy milyen, félelemmel vegyes várakozás előzte meg minden alkalommal, még gyerekkoromban a határátlépést. Vám, útlevélkezelés. Ma meg az ember felül, beül, megy, nincs korlát. És ez jó. Mondjuk a családban volt olyan, aki Erasmusra ment, Finnországba, Lengyelországba, Szingapurba, tehát ugye a 3 lehetőséget azt 3 helyen csinálta meg, tehát ez már EU volt. Hogy ugye itt sokkal nagyobb volt a változás, mert előzőleg nem tartoztunk a nyugati tömbhöz. Tehát nem tartoztunk a tömbhöz. És akkor ezzel kinyílt a világ, de igazából a Schengennel nyílt ki. Mert ami tényleg látható és érezhető volt, az ezek az utazási könnyítések jelentették. Aha. Hát igen, tulajdonképpen egy csomó biztonsági intézkedés. Na, ez tulajdonképpen mind az Unióból jött. Tehát a GDPR és ezek a dolgok, ez például kifejezetten uniós. Minden fejlődött. Minden falu, minden. Már nincs az a mély szegénység, mint azelőtt. Természetesen. Mindenhol, ahol lehet szabadni, természetesen. Én úgy gondolom, hogy az állampolgári, legyen Magyarország, magyar állampolgári, vagy Európai Uniós polgári jogom, és valahol kötelezettségem is, hogy a választásokon részt vegyek. Ez egy dolog. Részt veszek a választás előtti kampányban, aktívan. Munkámból kifolyólag megkerülhetetlenül részt vettem mindenféle nyilvános szerepléseken, vitákon. Hát az eurót már nagyon rég be kellett volna vezetni. Mondjuk itt van Bulgária, tehát sokkal szegényebbek, mint mi, és ők már januártól euróval fognak fizetni. És én nem értem, hogy miért nem. Miért nem? Pedig volt, hogy jobban álltunk, volt, hogy és egyszerűen ezt nem értem. És sokkal jobb lenne, mint váltogatni a pénzt. Természetesen én úgy gondolom, hogy nagyon jól jártunk volna, hogyha sokkal hamarabb belépünk, és mindazt, amit az utóbbi 15 évben a forint gyengítésével a kormány megcsinált, azt nem csinálhatta volna meg, hogyha az euró be van vezetve. És ez nekünk gazdaságilag rettenetesen rossz volt. Tehát akkor kategorikusan azt... Igen, én kifejezetten úgy gondolom, hogy nagyon jó lett volna csatlakozni minél előbb az euróhoz, erre törekedni kellett volna, az Európai Ügyészséghez is csatlakozni kellene, nagyon fontos lenne, és az európai tudásalapú társadalmat fejleszteni a munkaalapú társadalom helyett. Ez az utóbbi az igaz, hogy már rég be kellett volna, amikor még közelebb voltunk az euróhoz. Tehát nem volt ekkora infláció, és tényleg minimális volt az eltérés az euró és a forint között, akkor kellett volna erre, csak közben jött egy gazdasági válság, amiről részben tudjuk, hogy nem mi tehetünk, mert világi volt. Most ugyan azt mondják, hogy teljesen egyértelmű, hogy az akkori kormány tehet róla.
De ki lehetett volna a 15 év alatt küszöbölni, és rálépni olyan irányba, hogy na közelítsünk az euróhoz, és nem távolodjunk tőle. Tehát mindenképpen én bízom benne, hogy eljön az az idő, hogy mi nálunk is, hát hogyha már a Románia, Bulgária, akkor már igazán ott a helyünk nekünk is. Tehát azt mondja, hogy előny. Igen, mindenképpen. Főleg személyekre nézve, fizetésre, vásárlóerőre, mert hát ez, ami nincsen, hiába vannak áruk, és hiába megy be az ember egy nagy élelmiszeráruházba, azért meg kell nézni azt, hogy melyik sárga vagy piros jelzésű az az áru, hogy meg tudjam venni. A gazdaság szempontjából mindenképpen előnyös volna, hiszen a magyar külkereskedelem túlnyomó része az Európai Unió belüli országokkal történik, tehát egy átváltásmentes, árfolyamváltozásmentes szenárióban előbbre jobban lehet tervezni, megalapozottabban lehet működni, tehát ez a gazdaság számára, az üzleti világ számára is előnyös.